Szevasztok srácok, üdvözlök mindenkit egy újabb Last Day on Earth Survivor-ben, és a mai videóban szeretném megszerezni az új off-road motort, remélem, hogy velem tartotok, jó szórakozást kívánok! Játékról szólnak a hírek, android, nálam ez így megy, tesó, nem vagyok zombi, csak bemutatom azt, hogy hogy kell, bemutatok minden játékot, hogy nekem hogy megy. Na, skacok, először is nézzük már meg ezt a mosás technikát, hogy ez hogy van, mint van, mert nem csináltam még, meg én sem, úgyhogy belakunk most ide 5 vizecskét. És jó, ha nem tudom, hogy mi történt, igazából semmi nem változott, semmi nem történt, most akkor automatikusan lemosta a motort, vagy ez hogy működik a továbbiakban? Igen, szerintem igen, vagy a fene tudja, de nézzünk még itt szét elsőnek. Ugye erre a motorra hajtunk jelenleg, amit még nem is mutat nekünk, mert nincs meg a távrajza. De megpróbáljuk összeszedni, megpróbáljuk megszerezni. És akkor én igen, megkaptam az üres palackokat, szóval já. Jó van, hát akkor vigyünk magunkkal valamit és meglátjuk, hogy mi van, ezt gyorsan ide visszapakolom. Így né, megisszuk. Valamit kajolunk, aztán indulunk kis srácok. Nem tudom, hogy nektek hogy tetszik, elég megosztóak a vélemények. Várom tényleg kommentben, hogy kinek mi tetszik, kinek mi nem tetszik, és miért nem tetszik neki ez az adott dolog. Ez a motorozás kapcsán szerintem ez annyiból jó különböző területeken, hogy például találsz egy generátort, akkor nem kell ugye kisétálnod vele a motorodig, mert motorról oda be tudsz állni, és simán rá kell raknod. Ez időt spórol, nyilván ugye, hát sajnos ez azzal is jár, hogy fogyasztod az üzemanyagodat, és már egyébként majdnem, hogy propára ment a motorom, ami nem olyan jó. Na de mindegy is, én viszek magammal cuccokat, srácok, például motorkormányt, gáztankot, igen, mert elég sok gáztankom van, amit én úgy gondoltam akkor, hogy miért ne elrakosgassak be, hiszen nem tudjuk, hogy mikor lesz még az, amikor egymásnak oda lehet adogatni ezeket a cuccokat, úgyhogy én arra gondoltam, hogy most ezeket itt szépen én berakosgatom, hiszen ezekért azért elég sok pontot lehet kapni, úgyhogy tényleg magamhoz veszem ezeket a dolgokat, és akkor indulhatunk is, így van, itt vannak a rengeteg cucc, így né. Szerintem ez így bőven elég lesz, de nyilván ez majd elválik, hogyha elérünk, van időnk, maximum visszamegyünk, majd is viszünk még cuccokat, mert nem nagyon emlékszem. Az ilyen steel plate-re, alumínium plate-re emlékszem, hogy szereti Jane, viszont én ezeket nem nagyon szeretném neki odaadni. Srácok, hogy így őszinte legyek. És akkor fogok még egy ilyen automotort, mert azt mondtátok, és köszönöm szépen a tippet, hogy nem muszáj generátort odaadni neki, hanem beéri ezzel az automotorral is. Nyilván van ott sok, de ezt be is lehet váltani, úgyhogy emiatt viszünk oda, és akkor induljunk is el szerintem. Na szóval, itt is vagyunk srácok, és akkor vigyük oda, hát én úgy gondoltam, hogy motorral ezt a cuccot vigyük így oda, hogyha be tudok oda parkolni, de nem valószínű, hogy befér a motor. Hát sajnos nem itt lesz ez az átmenet dolog. Valószínűleg itt sem. És sehol sem. Motorral sajnos nem tudjuk bevinni, úgyhogy én ide betolatok és akkor bevisszük a csajnak. Hát azt hittem, hogy valahogy be tudunk menni a mocival, de nem. Igen, és itt mutatja. Ja, itt akkor azt mutatja, hogy mi van éppen a motorodon. Oké, értem. És akkor nem is tudom elvenni? Így tudom elvenni. Ó! Oké, értem, köszönjük szépen. Jó, hát ezt is megtudtuk, srácok, hogy ott mindig azt írja majd, ami éppen a motorodon van, amit oda felraktál, és úgy tudod elvenni, eltékelni. Jó dolog ez. Jó dolog ez. Na nézzük! Odaadjuk ezt Jane-nek, és még kettő kell majd Jane-nek. Tényleg nagyon szépen köszönöm a tippet, mert ezek szerint nem olvastam el jól. És akkor ezt odaadjuk, kettőre lesz még szükség, illetve beváltjuk tényleg ezeket a gáztankokat, mert ha emlékeztek a tegnapi videóra, akkor elég sok pontot kaptunk érte, úgyhogy meglátjuk, hogy mennyi pontot fogunk ezért kapni. Szépen ide lepakoljuk, így van, kaptam is 100 mechanikus pontot, és akkor még gyorsan én ide hordom azt a másik kettőt, amire itt szükségünk lesz. Valahol azt hiszem, hogy itt van a közelben, nem is olyan messze, úgyhogy nem kell olyan sokat futkároznunk. Ja, itt van, oké, vigyük oda. Na, srácok, szépen lassan ide is értünk, már az utolsót hozom éppen, a harmadikat, és akkor meglátjuk, hogy mi a hányás van. Kíváncsi vagyok nagyon, hogy tényleg mennyi pontot fogunk kapni azért sok gáztankért, illetve azért sok kormányért. Jó van, ezeket szépen ide beraktunk, és akkor elvileg kaptunk pontokat. Így van, már van is nála egy box, amit szépen én el fogok venni.
Illetve még itt szétnézünk, ugye ide üzemanyag kell neki, hát üzemanyagot nem szívesen adnék neki. Igazából, mert nyilván azokat tudom használni, és ezeket nem tudom használni, viszont ezt a kereket hozhattam volna, ezt elfelejtettem. Akkor nézzük, hogy mennyit kapunk egy ilyenért. 500-at, ha jól láttam, 500-at adott. Így van, egy kormányért 500-at kapsz, és akkor ez már tele is van, úgyhogy megint én elveszem minden szépen tőle a boxot. 2-t is kaptam érte, hát ez mondjuk nice, ez mondjuk nice. És igen, ez tele van. Ó, értem, hogy hogy működik ez. Tehát nem annyit raksz bele, amennyit akarsz, hanem minden alkalommal akkor ezt megtöltheted, mert ugye az eventnek, nevezzük eventnek, van egy delay-e, ugye 48 óráig tart ez az event, 48 óra után resetelődik, és akkor azt újra megcsinálhatod, szóval nem egy olyan könnyű ez a cucc. Úgyhogy hoznunk kell még motoralkatrészt, kereket, steel plate-et, illetve ide hozhatunk még igazából ilyen cuccokat, és akkor meglátjuk, hogy mi van. Hát minél többet szeretnék kigyűjteni, úgyhogy fel kell áldoznunk ezeket a dolgokat, és haza kell mennünk hozni ilyen cuccokat. Úgyhogy szerintem menjünk is haza, és hozzunk cuccli-muclikat. Na, hát srácok, vissza is tértem, itt vagyunk. És végül meggondoltam magam, és hoztam egy kis üzemanyagot is neki. Na szóval, hülye vagyok, tudom, alumínium plate, motoralkatrész, üzemanyag, ezek nem olyan mindennapos dolgok, ezeket nehéz összeszedni, viszont én nagyon szeretném ezt a motort, úgyhogy emiatt ezt így tényleg berakjuk, és megnézzük, hogy mi van vele. Nem tudom, észrevettétek-e, a motor ugye kevesebbet fogyaszt, hogyha területekre utazol, de ez azért van ugye, mert a területeken is benzint fogyaszt a motor, tehát így teljesen ugyanaz, mint eddig is volt. Na, ide berakjuk ezt, és megvan, hogy ezt a kereket felejtettem én el igazából, és még ott 1000 pontot tudok majd gyűjteni egyébként, úgyhogy ezt majd hozunk. Így van, és már mennyi mindenem van, hallod? Nice. Ide ezt szépen berakjuk. Hát azért nem olyan sokat adott. Hát benzinből elég spórolós az a csaj. Még hoznunk kell neki benzint, hát nem örülök ennek én igazából. Na de mindegy is. Hoppá, ezekért ilyen keveset ad. Jesus Christ. Hát ez elég kevés, srácok, hogy így őszinte legyek, az nagyon kevés. És akkor mi van még itt nekünk? Van még nekünk ugye ez. Így van. Alumínium plate-ér ilyen keveset kapunk, ne őrítsél meg. Ne őrítsél meg, bazd meg, az nagyon kevés. És akkor itt már nincs is semmi olyan, amiben így tudunk pakolni. Oké. Hát, itt az üzemanyag van ugye, itt mi van, itt ugye ezek vannak. Hát oké, akkor hozunk ilyen cuccokat még, úgyhogy hát akkor irány még mindig haza. És akkor még hozzunk ilyen cuccokat, mert ez így nagyon-nagyon kevés igazából, srácok. Na, skacok, hát itt vagyok, és tudom, hogy hülyének fogtok tartani, mert az is vagyok, őrült vagyok. Hát ennyi mindent hoztam még el, és nagyon bízom benne, hogy elég lesz ennek a Jane-nek, mert ez nagyon tehetetlen ez a Jane, bassza meg. Jó, ez nem az, ez a bolt. Ugye ez a benzinkútnak az üzlete. Úgyhogy meglátjuk, hát nagyon kíváncsi vagyok rá, basszus. Jó van, akkor ide úgy kéne csinálni ezt, hogy először is ugye ezeket kéne beledobni, hogy ez mennyit ad. Hát 100 pontot ad darabja. Beledobjuk, és meg is van, szerencsére. Nem kellett odaadnom neki a steel plate-et. Oké. Az tele van, ide még ugye még majd jön ez, meg ez, amit így elfelejtettem hozni, sajnos. Mindegy. Ide jönnek még ezek a dolgok, amik nagyon keveset adnak, de remélem, hogy ez többet ad. Hát fogjuk rá. Oké. És akkor így van 3-20-on most ez. Jó, és még ide belerakjuk az üzemanyagot, ha bár. Hát nem olyan sokat ad ez. Elég kevés, basszus. Elég kevés ez, tesó. Hát ez így nagyon gáz. Jó van, és akkor ide ezeket így még bedobáljuk szépen. Így. Ezeket nagyon nehéz kigyűjteni, ezeket a kis apróságokat. Nagyon kevés tudtat adnak. Viszont itt már van 7 darab ládánk, amit még nem fogunk kivenni. Hanem még akkor hozunk ilyet. Ilyen dolgokat. Hát még mindig sajnos benzin, pedig már nincs benzinem. Meg még ugye ilyeneket. Ebből fogom elhozni a sokat, mert ebből rengeteg van, meg nagyon könnyen is lehet gyártani. Meglátjuk, nem olyan sok minden kell már, srácok, kíváncsi leszek rá, hogy megéri-e, vagy nem éri meg. Amúgy szerintem nem fogja megérni, de mindegy, videó kedvéért, mindent, kedvetekért, mindent, srácok, hogy lássátok, hogy mi a szitu van. Úgyhogy hát ezeket hozom, és akkor jövök vissza.
Na, skacok, hát itt vagyunk, és most már annyi lesz amennyi, mert nem hozok több cuccot. Ennyit hoztam, és teljesen képzeljétek el, kifogyott a üzemanyag készletem is, úgyhogy nem tudom, meglátjuk, majd szereznem kell az élőadásokhoz. Hát remélem, hogy most már, ha nem lesz tele, akkor úgy járt, nem tudok neki mit csinálni, mert tényleg nem akarok több cuccot már belefecsérelni ebbe a dologba, már nincs is mit igazából belefecsérelni ebbe a dologba. Nézzétek meg, most se lesz meg az 1000, még így sincs meg ebből a kis cuccból az 1000, nagyon sokat kér, de még nincs nálam már semmi olyan, oké, és akkor ugye ide jönnek még ezek, hát szerintem itt se nagyon lesz meg az 1000, hát nagyon sajnálom, hogy őszinte legyek, de ennyire futja. Itt meg lesz a 2000, az biztos szerintem. Van. Így van. Megvan a 2000, és akkor hát ezeket sikerült így lezárni, a többit az sajnos nem. Ezt a kettőt vagy hármat, ezt, illetve ezt. És ezt nem sikerült megcsinálni, mert nagyon-nagyon sok mindent kér. És akkor gyűjtsük be, 9-et kaptunk még tőle, akkor szépen vegyük el az összeset, illetve van még nálam. És akkor ezeket szépen most megcsináljuk, megtanuljuk, és meglátjuk, hogy mit értünk el vele. Hát nagyon izgulok, srácok, nem tudom, hogy mi lesz ebből. Meg lesz a motor? Nem lesz a motor? Áj, basszus. Ne üljél már fel, hülye gyerek. Ne üljél már fel, mindig elfelejtem, hogy megváltozott ez a cucc, ugye most már hátul van. Na mindegy. Ezeket ki tudom venni, szerintem van nálam annyi tárhely, így van. Szar, hogy dupla kattintással nem lehet elvenni. És hát akkor így ennyi cuccot sikerült így összeszedni. Srácok, 5, 10, 15, 16-ot sikerült összeszedni. És akkor bontogassuk ki őket szépen. Egyesével. Meglátjuk, hogy mizu. Van 4, 5, 6. Oké. Hoppá, az valami szerelő cucc, 2 szerelő cucc. Kaptam 3 szerelő cuccot, amivel meg tudom javítani a motort. Így van, repair kit, nem tudom meg kell kiejteni. Mindegy, ezeket szépen akkor tanuljuk meg, mert sajnos nem lesz meg a 20. Ahogy én látom, de legközelebb meg lesz, srácok. Valószínűleg, mert szerintem így nem lehet majd használni, hiszen nem lesz tele a cucc. Hát nem tudom, basszus, azért hazamegyünk és megnézzük. Hoppá, azért nem kaptam semmit, mi a szar? Megesítsé. Upgrade bike. Oké, tudom fejleszteni a motort. Úgyhogy akkor let's go home, és nézzük meg azt a fejlesztést. Na szóval, lássuk akkor ezt a cuccot. Ugye van javítókészletünk is, ami nem rossz, és akkor elméletileg ide kell jönni. Open. És boom shakalaka, LV1-es. LV1-es a moci. És akkor most kiválasztottam, és itt is van a mocis, kacok! Megszereztük a motort, plusz tárhelyjel, ennek 6 darab férőhelye van, srácok! Jesus Christ! És akkor gyorsan kis próbáljuk, csak meg lett ez a motor LV1-es szinten. És akkor tudunk váltogatni ugye a motoraink között, de nice, ez nagyon nice. Tudok váltogatni a motorok között, kacok! Hát nagyon OP, és akkor ezt gondolom lehet fejleszteni majd, hiszen hogyha további blueprinteket szerzünk, tehát 20/5 van most, akkor ezt tudjuk majd szépen fejleszteni is. Na hozzunk ebbe egy kis üzemanyagot, ami még így nekem megmaradt. Egy kevéske, nem sok, ezt látjátok, szóval emiatt nem nagyon lesz majd a jövőben élőadás. Sajnos, majd megpróbálok vásárolni üzemanyagot. Úgyhogy akkor csak meg lett ez a moci, srácok, én nagyon örülök neki igazából, és brutálisan nagyon-nagyon jól néz ki az új motor, nekem tetszik. És akkor gyorsan tankoljunk bele egy kis üzemanyagocskát, és let's go! Nézzük meg, hogy mizu, hogy szuper el ez a kis motor. Ó, de jól néz ki, nagyon-nagyon jól néz ki. Ho-ho-ho! Boom! Boom, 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 boom! Így megy a motor, gyerekek, így megy a motor. Így megy a motor, srácok, hogy nagyon brutális, nagyon-nagyon brutális. Jó, már nem tudok oda menni csak üzemanyaggal, úgyhogy csapjunk bele, repüljünk oda, utazzunk oda az új mocinkkal. Megvan az új moci, srácok. Nagyon OP, nagyon OP. Nem tudom, hogy megérte, döntsétek el majd ti, rátok bízom, srácok. És... Hoppá, lekirögtön a fának.
Oh, Jesus! Jesus! Ah! Elütök mindenkit! Elütöm azt is! Azt is! Lekimentem a fának! Jézusom! Srácok, nagyon OP az új moci. Jaj! Leszállok! Na hát szóval srácok, ennyit az új motorról, jól néz ki, viszont hát annyira én nem tudom használni, hogy így elütögessem a zombikat, viszont tényleg, hát látjátok, hogy milyen brutálisan néz ki, egy picit odébb állok, hogy az sok zombit ne lássuk. Menjünk odébb egy picikét. Á, ne így, hanem így. És akkor láthatjátok, hogy milyen brutálisan néz ki az új motor, hát szerintem jól néz ki. Na, és kacok, köszönöm, hogy velem tartottatok, én bízom benne, hogy tetszett nektek ez a videó, hogyha igen, akkor nyomjatok egy lájkot, és hogyha szeretnétek, akkor iratkozzatok föl. Bízom benne, hogy találkozunk legközelebb is, addig is jó túlélés nektek, hogyha tetszik a motor, tudjátok, hogyan tudjátok beszerezni, úgyhogy szevasztok! Feliratkozhatnátok, ha tetszett, nyomjatok lájkot, szóljatok hozzá bátran, Ricsi Dark voltam a házban.